Hallod? Hát, hogy...
Hát a mai nap lezajlott a szezonnyitó, a szombathelyi szezonnyitó, amit minden évben megszervezünk. Részem úgy vettük észre, hogy részünkről jól sikerült, kb. A 300-350 főt satszolunk. Én úgy gondolom, jól sikerült, mint a tavalyiakhoz képest is egyre többen kijönnek, megnézik a felvonulást, elég sokan segítenek benn, itt mindjárt meg is köszönném a segítőknek rendőrség részéről, a lezárások mindenben teljesen korrekt volt. Úgy néztem, hogy az autósok is most már úgy vannak velünk, hogy segítik az elhaladásunkat, úgyhogy én úgy gondolom, hogy jól zártuk ezt a szezonnyitót. És a szezonnyitót mi követi? Milyen rendezvények, milyen programok lesznek? Ezután lesz a szombathelyi Silverhawks MC rendezésében egy véradás, egy jótékonysági véradás. Ott segédkezünk nekik, felkértek bennünk, hogy segédkezzünk egy kis felvonulással. Ott segédkeznénk meg, hát a létszámot növeljük, hogy nyilván több minden befolyjon, vér is. És a nyár folyamán? Nyár folyamán lesz még egy rendezvényünk Rábahídvégen, a mindenkori, most már 4. alkalom a Rábahídvégi motoros piknik néven. Az júni 29-én, és szintén Szombathelyről fog indulni majd a menet. Majd lesz még a szajkitavi motoros találkozó, ott is részesek vagyunk. Meg most folynak a munkálatok a vezetéstechnikai tréninggel kapcsolatosan, amit szintén hát Szombathelyen vagy a Szombathely környékén próbálunk megrendezni. Névtelen trollt, aki hozzászólt itt a rendezvényhez, hogy miért nem tudtak a seggeteken maradni, bocsánat, a kifejezés szó szerinti idézet volt, miért nem? Azért, mert igazából felszeretnénk ezzel a felvonulással hívni az autósok figyelmét, autósok, gyalogosok, biciklis figyelmét, hogy elindult a szezon, a motoros szezon, és igenis ott vagyunk az utakon, és szeretnénk, hogyha egymásra megfelelőképpen tudjunk figyelni. Tehát akkor nem kapjátok fel a vizet az Nem, mi is sok egészséget kívánunk az illetőnek.